What happened? Charizard, they probably just both like drifted into the same spot and hit, right? Hallo, Sia. Tényleg itt egy soros rajt van. Király. Hát ez most ilyen. Jó, fasza! Tetszik. Nagyon bevált, szóval nem bántam meg, hogy megvettem. Na, rajtolunk.
6-tól vagyunk edzésben. Ryan, you're blinking and blocking, buddy. The fucking golden combination, let me tell hát you. Hát ja. Urajok a új evezős gépek. Az egyes az előttem lassú fos, mindig lemarad. Ez valahogy ki kéne játszani ezt az egyes autót, mert ez nagyon lassú. És megint sárga, nem hiszem el. There's no point in faking tires in these races, right? Brutál nehéz ez a kocsi különben. Többi NASCAR autóhoz képest. Yo, Adam, do you know how to hold the brakes when you're spinning, bud? Azt nem tudom, hogy időm. Időm érőn, hogy mentek ilyen jó időt. Kör, és megyünk 10 perce. Well, sure as hell didn't look like it. You can normally tell when someone is, and that didn't look like it. Check up turn 3. De valószínűleg ezek egyesbe rajtoltak, azért nem tek el, de nagyon mindegy. Lucky dog. Lucky dog Gemini, lucky dog Gemini.
Jaj, valamelyik hülye jön, eltúrol. Megpróbáljuk az egyesbe való rajtolást, csak arra kell figyelni, hogy ne pagylózzuk le, mert keresztbe vassza a kocsit, azt a falukat tudunk ki. Well, anyway, sorry about that, boys. I mean, we might mask was there away, but I guess Mark, you know, whatever. I was on the bridge as best as I could, but so I just lost the room. Have a good race, guys. My car's still. Thanks, Adam. Aha, 7500 itt. Fogják ütni egymást. A hatodik nem nagyon jön ránk, ezek pöcsönt el. Így nem, ha neki megy a fal. Meg kéne tolni,
kollégám. Élezettel előttem is. Toljuk! Jaj, közel volt a fal. Hatodik az nagyon ránk jön, mert nem megyünk. De lehetne nagyobb tempót is menni. Sok bevenni mellé, mert tudja, hogy az hibázik. Most. Szerintem, hogy kapnak a gumik, és nem reagálják le. Vamos lá.
reshuffle in front. That's sure. Nagyon. Nagyon nincs tapadások hátul. Aha, ő is megy keresztbe. Ja, elfogytak a gumik. Hát, elő se egyszer tud menni. És nem lehet elszökni. Kör. Nehéz azt megvédeni a pozíciót. Valami ilyen messziről jön, hátsó egyenesbe is tud menni mellettem simán. Most iszkod, Isten. Megpróbáljuk most megnyomni, hát el tudunk szakadni. Már nagyon húzom őket szél árnyékba. Nagyon akkor kevésbé kell visszavenni, és akkor hát ha... Nem, jönnek rám. Baj, hogy szerintem egy ilyen két másodpercről is még behúzza a szél árnyék. A kocsi az nagyon megy keresztbe. Lejövünk, védjük a belső hívet. Ennyi. De nem tudnak elmenni fent, nem merik bevállalni. Addig tök jól lehet autózni fent is. Na, megint keresztbe ment, és most fognak lendületbe elmenni. Megint keresztbe megy. Igen, az a baj, ha lent tartom, elmelegszik a hátulja, és megy keresztbe a kocsi. Most is keresztbe át. Hát küzdelmes. De csak ne lökjön ki. Caution. És... A régi szabályok vannak. Ha a régi szabályok vannak, akkor nincsen GVC. Viszont leszúrányítás.
A 87-es az autó, és elméletileg a 87-es szabályok szerint megyünk. És szerintem 87-ben még nem volt GVC. Check up back straight. Azt mondja, ha sikerülne itt befejezni a futamat, akkor 70 ratinget kapnék. Like, you know, you didn't have the draft at all, number 7. Szerintem akkor se leszek. Why would you turn up, put me right into the wall? 2000 fölött. One car inside and one car outside, that doesn't function. You let off the gas and gather your car up instead of trying to wheel it. And put everybody in the wall. But why don't you go inside, like the other car? Because I was already when you're outside. I'm not going to make an erratic move like that. Uh-huh. Hát, attól függ, hogy milyen a mezőny. Ugye ez publik, bár a rating alapján tesz össze. De a liga futamokon nem szokott lenni. Ott sok a zöldzászlós, sőt. Maximum egy futamon egy vagy két sárga zászló van. És azok ilyen 160 körös versenyek, vagy 140 kör. Itt meg a 35 öt körös futamon, ez már a harmadik sárga. Szóval, ja, itt is sok. Alapból is egy céllicenszes bajnokság. De hát fent nálunk az A-licenszben sincsenek jobb futamok. Mármint, hogy hát mezőnyfüggő, szériafüggő. Azt mondja, hogy még két kör a zöldig, az azt jelenti, hogy négy körünk lesz zöld alatt. Annak örülök, hogy itt egy soros rajt van, nem meg kettő. Ja, 5 kör, 4 kör lesz hátra zöldnél. Hát nehéz lesz. Az 1-es meg a 2-es autótól nem tartok, mert nekik az SR is magas, 4,4 meg 4,5, egy 4,9 lehet a max. És a ratingben is 3K, 2,7K. Szóval mögöttem lévő céllicenszes. Na, ettől fosok. Hűt. Akkor aztán hűt. Kis trükköt kéne csinálni az újraindításnál. Aha, már taktikázik a kis buzi, hogy lemarad. De aljas leszek.
Legább szép a szélvédő. Kb. Úgy nem látok semmit. Hát! Nem lehetett itt ütközni a rajtnál, és a shell is megy. Most még nem nagy a tempó, nem veszük el. Nem veszed el a gázt! Nyuszi vagy! Jó van. Ő elvette. Mi is visszaemeltük félig 50%-ba. Oh yeah! És azt hiszem nincsen GVC, de mindjárt megnézzük, körbeérünk, az kiderül. Örülnék, ha nem lenne GVC. Ez most ez a futam, ahol... Thank you very much. Very smart move. Really appreciate it. És szerintem nincs GVC. Azt mondja, három kör van hátra, és ha most nem ad hozzá két kört, és nem adott hozzá két kört, akkor ez megvan, ez win. Hát nem szoktam ebbe a szériába menni. Nem tudom pontosan milyen szabályok vannak. Azt tudom, hogy S soros rajt van újraindításnál, de akkor ezek szerint nincsen GVC. És így, hogy nincsen GVC, akkor ez megvan. Zsír, király. Oh yeah! Megettünk volt crash? Amúgy, nem néztem. Nem, csak le vannak nagyon maradva. Bang bang! Yeah, you can pass me, Rich. My engine blew. Thanks to Max. Utolsó kör. Lucky Dog meg elmegy, de minek? Nem lesz újraindítás. Hát akkor a két csapattárs összement. Szép. Jó, király, na ennek örülök. Nulla kontakttal lehoztuk. Győzelem. Öt helyet jöttem előrébb. Igen, hatodik helyről rajtoltam. Na, hát akkor idén is van egy Daytona győzelmem. Megyünk kis gumit égetni, füstölni. Igen, az az utolsó kör, és akkor... És megvan, yeah! Hát de miért?
Királyság. Na, megvolt a örömünnep is. Halé, szia! Végére pont ide értél. Mit csinálok? Hát győzök! Kurva jó ez a kocsi. Ezzel menjél, ha megvan. Ez küzdelmes. Küzdelmes ez a, ez a Daytona. Ez nem sina autó. Nézzük vissza, hogy mi volt ott a... mögöttünk. Az igen, az... az gyönyörű volt, hatos autó. Nem hatos, hanyas, hanyas volt az. 9-es. Tiszta ideg vagy. Hát mert miért? Ez Daytona, baby! Az egyes. Egyes lepattogott. Szerintem a 9-es elé. Hát ja, a 9-es nem tudott hova menni. Különben. Nem tartotta. És az egyes az lepattogott. Szerintem. Igen, ez a régi, ez a huplis. A régi autókkal, a régi Daytona. Ez nagyon jó, ez a pattogos Daytona még. Olyan huplik vannak benne. Hát a fasz tudja, mi történt itt. Igen, az egyes, egyes, hát... az egyes is ment lefele, pattogott lefele, a 9-es meg felfele. Félúton meg találkoztak. Itt nézem a vonalat. Ja, mind a kettő. A 9-es is mozdult egy kicsit fölfele, az 1-est is egy kicsit lefele azt. Ja, olvastam, az lehet, hogy jó lehet, de szerintem kihagyom. Na, még azt akarom megnézni, hogy a buzinak ugyanolyan festése van, mint nekem. Két kör alatt jöttem előre, 5. helyről. De legalább a másik kocsi az meg 6-os, így meg volt a 46, amikor előtte mentem. Ja, az elbaszta. Kösz. Elmentünk itt a 46. Elmentünk felül.
Azt se tudom, hogy előztem meg. Tök nincs meg. De szerintem neki is felülmentem el, nem? Vagy beszúltam alul? Hogy mentem el mellette? Nem is emlékszek rá. Ja, ő hibázott, hibázott, megvan, most fogom ott hibázni. Itt a kis törésben megúszik a kocsi segge neki, azt megy ki. Ája, szávasz. Annyira nincsen tapatása ennek a kocsinak, nagyon jó. Kanyar előtt el kell emelni a gázt. Na jó van, innen meg sima volt. Na jó van, szevasztok.